Sziasztok, Felem vagyok, és pontosan 50 meccs telt el azóta, mióta elkezdtem ezt a kis projektet, amiben teljesen prémium nélkül, teljesen arany használata nélkül játszok, és úgy gondoltam, hogy itt az ideje, hogy megmutassam nektek, hova jutottam, az az 50 meccs mire volt elég, és utána majd elmondom egy kicsit a tapasztalataimat, most az elején megnézzük, hogy mi van a garázsomban, illetve milyen statokat sikerült ezzel produkálni, aztán utána tényleg, hogy milyen érzéseket váltott ki belőlem ez a fantasztikus 50 meccs, arról is fogok beszélni egy kicsit. Tehát, hogy látjátok, van itt egy T18-as, ez egy második szintű tankot, megtartottam még egy kicsit, de nem vagyok benne biztos, hogy meg akarom, mert tudom, hogy ez egy nagyon jó tank, második szinten is nagyon sokan játszák, szórakozásból ugye, vagy teszik tönkre bizonyos szempontból a második szintű játékosok életét. Én nem szeretem ezt a tankot, nem nagyon jön be nekem a stílusa, de majd még gondolkozok rajta. Mindenesetre két darab 3-as szintű tankom van, az egyik a T82-es, és a másik pedig a T46-os, egyik sincs még teljesen kifejlesztve, gyorsan megnézzük, hogy hol tartok. A T46-osban most már megvan az az ágyú, amit szeretnék használni, ugye ezt azért akarom, mert jóval pontosabb, mint a másik, az, hogy ez az ágyú kell ahhoz, hogy a T28 felé menjek, de úgy gondoltam, hogy ez az ágyú kell. Ki van fejlesztve, nincs még megvéve, egyszerűen azért, mert nincs a pénzem, erről majd kicsit bővebben mindjárt. És még hiányzik a rádió, illetve hiányzik a motor is. Na most nézzük meg a T82-est, itt is megvan a nagy ágyú, és végre fel is van szerelve. Ez az 57 mm-es 110-es átütésű ágyú, ami nagyon jó ezen a szinten, és még feljebb is teljesen jó lesz. Megvan a nagy motor, mert csak ezt a rádiót szeretném. Ezt az ágyút nem akarom használni feltehetően, úgyhogy vele valószínűleg nem is foglalkozunk, hanem megyünk majd az M8A1 felé. Hát ide is sikerült eljutni eddig, és nézzük meg a statokat, amik hát nem túl impresszívek, bár attól függ, honnan nézzük a dolgokat. 56%-os győzelmi arány, ami egyrészt nem rossz, másrészt igazából nem jelent semmit, mert 50 meccs alatt egy pici szerencsével ide vagy oda még nagyon könnyen lehet ezt befolyásolni, tehát ez lehet puszta szerencse is, az, hogy 6%-ra az 50 fölött vagyok, meg lehet pech is, mert hogy mondjuk nem 60. Tehát 50 meccs az egyszerűen túl kicsi minta ahhoz, hogy ez alapján bármilyen következtetés le lehessen vonni. Ugye 50%-os hit ratio, ami, vagy ugye találati arány, ami nagyon-nagyon rossz, és miért van ez? Azért, mert félelmetesen pontatlanok ezek az ágyuk ezen a szinten. A fő accountomon nagyjából 72% körül van ez az érték. Tehát ez a hatalmas eltérés elsősorban az 50%-os legénységből és a rettetes pontatlan ágyukból adódik. 235-ös átlag XP és a maxus pedig 475 volt, tehát ugye ez prémium nélkül és nagyon alacsony szinten. Eddig ennyit sikerült elérni, megnézzük az egyes tankokat is. Ugye a T18-asra játszottam a legtöbb meccset, 25-öt, és ez a 48%-os winrate-et értem el. Megint csak nem jelent semmit, mert egy-két szerencsés meccs ide vagy oda, itt ezen a szinten még könnyen befolyásol. Tehát ahhoz több száz vagy több ezer meccs kell, hogy az ember igazán pontos, mondjuk legalább több száz meccs kell, hogy igazán pontos százalékot tudjon mondani. Ugyanez igaz, látjátok, tehát mondjuk az MS1-jel 100%-os a winrate-em, de ez nem jelent semmit, mert csak két meccset mentem vele. A T46-ossal 83, és ezt a tankot már kezdem egy kicsit kedvelni, és itt egy kicsit talán meg is látszik. És ez 6 meccsből, T82-es 7 meccsből 57%, és a T26, fú, de utáltam ezt a tankot, rettenetesen 50%-ot sikerült belőle kihozni. Na, most a statok után egy kicsit el akarom mondani azt, hogy milyen élményeim voltak, mert azok bizony voltak elég rendesen. Ugye aki ismer, az tudja, hogy én általában nem játszok elsőtől a negyedik szintű tankokkal, hanem általában, hogyha nekiállok egy új ágnak, akkor állhatnék, hogyha van annyi free XP-m, amivel át tudom ugrani. Egyszerűen azért, mert nem szeretem ezt az első négy szintet a World of Tanks-ben, még így régről megmaradt bennem az, hogy nem szeretem ezt az őrült futkározást, a teljes káoszt, ami itt kiszokott alakulni. Egyrészt sok az új játékos, másrészt a tankok picik, jelentéktelenek, páncélzat nélküliek általában. Nem is az én benyomásom, persze lehet, hogy valaki ezt szereti, de nem tudom, és minden meccs ilyen össze-vissza káosz az egész gyakorlatilag. Na most ez tényleg így is van, és ráadásul egy új játékos szemszögéből egyszerűen óriási szívás a játék. És ez nem kell semmiféle cheatelés vagy egyéb dolog, hogy abba az irányba löködjenek bennünket, hogy vegyünk aranyat. Mert ez pusztán a játék megcsinálja nekünk. Az 50%-os legénység és a stock tank, tehát az alap kifejlesztetlen tank, az bőven elég ahhoz, hogy bárkiből kihozza a vadállatot, de komolyan, mert néha ott áll előttünk egy tank, és a célzó köröm az kb. Háromszor akkora, mint maga a tank, és puszta szerencse, hogy eltalálom-e vagy sem. Tehát abszolút nem kell, hogy a játék szándékosan megpróbálja elérni, hogy ne találjam el. Ha szerencsére bízza, akkor is folyamatosan frusztrált leszek, az garantálom, és egyszerűen nem lehet befolyásolni a meccseket. Most ez még ugye rájön az a kis aranyosság, hogy bizonyos játékosok szeretnek ezen a viszonylag kis szinten futkosni, ilyen teljesen kifejlesztett tankokkal, minden modifikációval rajta tankon és teljesen kifejezett legénységgel, ami óriási előny itt, ahol szinte mindenki ilyen félig kifejlesztett és rettetes gyenge tankokkal rohangál. És általában az ott
csapat nyer, ahol több ilyen játékos van. Na most amíg ti ezt nem éritek el, tehát most nézzétek meg mondjuk az ilyen T82-esemet, még arra sincs pénzem jelenleg, így prémium nélkül, hogy felszereléseket vegyek, még javító csomagot sem tudtam rávenni egyelőre. Tehát, hogyha lelövik a láncomat, még csak megjavítani sem tudom, egyszerűen nem engedhetem meg magamnak jelenleg a 3000 aranyat, amiben ez kerülne. Tehát az, hogy itt prémium lőszerre lőjek, az már az még viccnek is rossz, de miért is akarnék, mert ezen a szinten teljesen felesleges különben is. Ennek ellenére ezek a játékosok prémiummal lőnek, minden rajtuk van, és nagyon jól szórakoznak. Sajnos az új játékosok kárára így most aztán végképp látom. Mondjuk én sosem szoktam, úgyhogy mosom kezeimet ilyen szempontból, de egy új játékosnak szerintem ez a játék végtelenül frusztráló, és az elején jó eredményt elérni nagyon-nagyon nehéz. Amíg nincsenek meg hozzá a megfelelő eszközeink, tehát amíg nincsen jó tank, akkor addig nagyon-nagyon nehéz bármit is befolyásolni a meccsen. Nagyon kíváncsi leszek, hogyha meglesznek a negyedik, ötödik szintű tankjaim, és egyszer majd elérem azt a szintet, amikor teljesen ki lesznek fejlesztve. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi meccs kell ehhez majd, hogy akkor milyen eredményeket tudok elérni. Addig is marad a szívás, azt hiszem, de hát a jó ügy érdekében megpróbálom összeszorítani a fogamat és kibírni a dolgot.